Sziasztok! Megnézzük, mi várható a következő 48 órában. Ismét két csoport van, az első csoport és a második. Legyetek kedvesek választani, és lássuk is, hogy mit mutatnak a lapok az első csoportot választók számára. Nekik mit mutatnak a lapok? Megnézzük, hogy mi az, amit az első csoportot választók tudhatnak a következő 2 napról, onnantól kezdve, hogy megnézed ezt a videót. Mi az, ami számukra elmondanának ezek a lapok? Hát kijött a hegy, a madarak, a kasza, a levél és a könyv. És ez alapján én úgy látom, hogy akik ezt a csoportot választottak, hát ők nagyon nincsenek könnyű helyzetben, kifejezetten nehéz élethelyzetben vannak, és valószínűleg sokatoknak hát a pletykákkal vagy olyan szóbeszéddel van a legnagyobb problémája, ami nem igaz. Tehát aminek kevés a valóság tartalma, vagy ha van is valami valóságtartalma, az egészen más, mint amivel nektek meg kell küzdeni. És azt mondják itt a lapok, mert középen a kassa jött ki, hogy lehetőség adódik arra, hogy ezt a nehéz helyzetet, ezt a jelenlegi szituációt, ezt megszüntessétek, lezárjátok, befejezzétek. Méghozzá egy másik hírrel, levéllel, szerződéssel, szóval valamilyen kommunikációnak a segítségével. De akkor mindjárt rákérdezünk egyrészt arra, hogy mi itt ez a hegy, tehát mi ez a nehézség, mi ez a probléma, miről szól ez az egész. Kijött a gyermek és a gólya, és valamiért én azt érzem, hogy van, akinek itt most kifejezetten gyermekáldással kapcsolatos problémákat jelölnek ezek a lapok, és hogy hát vagy tudtatok róla, vagy nem tudtatok róla, vagy nem úgy tudtatok róla, ahogyan az történt, vagy történni fog, vagy még nem tudtok róla, hogy ez fog történni, de én nekem most egészen ez jön, hogy itt kifejezetten egy gyermekkel kapcsolatos ezek a nehézségek. Vagy titeket érint ez a terhesség, vagy az unokátok az, aki érkezhet, de megnézzük a kasszát, mit jelent itt a kassa. Kijött rá a koporsó, a kereszt és a torony. Egyes esetekben jelentheti azt, hogy ha már egy meglévő terhességről van szó, vagy egy tervezett terhesség, akkor az sajnos meg fog szakadni, kinek hogyan. Illetve az, hogy ez egy olyan várandóság, ami egyelőre nagy titokban van tartva, viszont nagyon is
sorszerű, nagyon is benne van az életterben, nagyon is nagyon nagy jelentősége van, vagy lesz a hátralevő életetekben, mert ez ki fog hatni az egészre. Mert itt duplán megjelennek ezek a sorsnak a jelölői, tehát nagyon nagy jelentősége lesz itt. És megnézzük ezt a levél, hogy mit jelent itt a levél, arról mit tudhatunk meg bővebbet. A kereszteződés és a szerelem lapja jön ki. Itt egyes esetekben az érzéseitek lesz, a szerelmi elköteleződés, vagy a szeretet elköteleződésetek lesz próbára téve azzal, hogy döntéshelyzet elé állít az élet benneteket, vagy aki mondjuk ebben az áldott állapotban érintett, és ő lesz tesztelve, hogy ő hogyan viseli, hogyan kezeli a dolgokat, és ti is, hogy hogyan kezelitek, mert ez nagyon fontos leckének látom én. A könyvre is kérnék szépen még, mit tudhatunk meg ebből. Kijött a hírnök és a virágcsokor, igen, és ez és ez az útkereszteződés, ez a teszt, ha sikeresen megugorjátok, ez egy nagyon kedvező irányú változást indít el, egy olyan helyzetet, ami végre ezt a nehéz állapotot, amiben már egy ideje benne vagytok, ezt végre feloldja. És itt például arra is gondolok, hogyha a gyereketekkel nem vagytok túlságosan jó viszonyban, és mondjuk ő lesz áldott állapotban, és ez őt arra indítja, hogy másképp lássa a ti kapcsolatotokat, és így dönt mondjuk, hogy kivékül veletek, és akkor ez változtatja meg mindkettőtöknek az életét, és szünteti meg ezeket a nehézségeket, például ilyenre gondolok, de hát valami hasonlókat mutatnak a lapok, hogy ennek az energiája van itt. Na most, hogy ez meg is történik-e a következő 2 napban, az nem mindenkinél lesz érvényes, de nagyon ezt érzem, és nem annyira kellemes érzés, tehát tényleg nehéz szituációról lehet szó. Viszont a végén a szerelem és a virágcsokor is arra utal, hogy azért ennek pozitív befejezése várható, tehát hogy jó lesz itt minden, csak ebben kell bízni. Köszönöm szépen az egyes csoportnak, hogy itt volt, hogy megnézte, meghallgatta, lájkol, feliratkozik, megosztja a videót, a véleményét, és csak úgy egyszerűen köszönöm. Minden jót nektek, sziasztok! És akkor lássuk, hogy a második csoportnak milyen üzenet érkezik a következő 48 órára. Mi az, ami számotokra közölnének a lapok. Lássuk, hogy mi az, amit a 2-es csoport számára üzenet érkezik. Hát, kijött rá az érmék 8-as,
a botok 7-es, a botok 6-os, a kelyhek 8-as és az uralkodó. És ez alapján azt látom, hogy néhányan már jó ideje szorgoskodtok valamiben már egy ideje teszitek az energiát, ugyanakkor mégsem engeditek meg, hogy ennek a gyümölcse beérjen, mégis úgy vagytok, hogy féltek talán attól, hogy ennek amit készítettek, hogy abból mi sül ki. De azt mutatják a lapok, hogy csak bátran, mert hogy ennek jó lesz az eredménye, hiszen a botok 6-ossal a siker, a győzelem lapját látjuk középen, tehát mindenképpen, és hagyjátok hátra ezeket az érzelmi megközelítést, mert itt inkább azt érzem hogy azért védekeztek, és azért van bennetek ez a félelem, mert ez valamilyen régi érzésre emlékeztet, vagy egy olyan helyzetre emlékeztet benneteket, ez a jelenlegi szituáció, ami nem volt egy sikeres, de most azt mutatják a lapok, hogy tegyétek ezt félre. Lássátok ezt a helyzetet most annak, ami. Ez egy másik helyzet, ez egy másik munka, ez egy másik tevékenység, és már annyi mindent beletettetek, akkor élvezzétek ki a sikert belőle, ne hagyjátok, hogy elvesszen, mert a végén az uralkodó ott mutatja, hogy ha le tudjátok tenni ezt a félelmet, ezt az érzelmi csalódottságot, az érzelmi gátakat, akkor minden nagyon-nagyon jól alakulhat. Uralhatjátok az életeteket, uralhatjátok az egész világotokat. Ezt mutatják ezek a lapok, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a botok 7-es. Mi az, ami ellen védekezel, mi az, ami miatt nem engeded meg magadnak a győzelem érzését. Itt a főpap és a kelyhek 4-es. Igen, ahogy mondtam, tehát van benned valami hitrendszer, van benned valami olyan régi minta, olyan régi berögződés, ami nem engedi meg, hogy elfogadd a jót. Ez lehet előző életbeli fogadalom, de lehetséges olyan is, hogy én, amikor gyerek voltam, és hitarra, és gyerekisten tiszteletre jártam, akkor nagyon sokat tanultunk a Bibliából, és nagyon sok mindent magamra vettem, és nagyon sok mindent beépítettem az életemben. Viszont azt is meg kellett azóta állapítsam, hogy akik akkor vagy az akkori Biblia értelmezés, az nem minden esetben helytálló. És rá kellett jöjjek, hogy a mondatok gyerekként és felnőttként egészen más jelentéstartalommal bírnak, és felül kellett bíráljam. És itt valami hasonlót gondolok én ebből, itt a főpap és a kelyhek 4-esével, hogy nézd rá arra, hogy mi miatt vannak benned ezek a félelmek, ezek a védekezések, ez az elutasító magatartás, amikor már annyi energiát tettél bele valamibe. Miért van benned ez az elutasítás? Lehet, hogy már felnőtt fejjel ezt másképp értelmezed, mint annak idején, amikor ez létrejött. Lehet, hogy pont ez akadályoz meg abból, hogy végre megérd a sikert, az ünneplést, a csodálatot, a saját magad büszkeségét. Tehát nem úgy értem ezt a büszkeséget, hogy fenhéjázásként, hanem hogy magadra vagy büszke azt, hogy sikerült, meg tudtam csinálni.
Tehát ilyen módon. És ez nem önteltség, ez nem büszkeség, ez nem negatív megközelítés, hanem sokkal inkább ez a támogató, biztató dolog, hogy igen, erre is képes voltam. És csak végigcsináltam mindennek dacára. És itt ugye erre utalnak a lapok, hogy ehhez legyen bátorságot, hogy vizsgáld meg, hogy miből ered. És akkor a Kejhek 8-asra is kérnék még. Igen, kijött rá a kardok 8-as és a kardok királya. Azt mondja, hogy légy őszinte magadhoz. Vedd le azt a szemellenzőt a szemedről, légy őszinte, nézz körül, és lásd meg az igazságot. Rengeteg 8-as lap van. A 8-as az egy nagyon termékeny lap. A 8-as az a taróban, a régi taróban az igazságszolgáltatás lapja, az újban az erő, teljesen mindegy, hogy most az igazságszolgáltatás vagy az erőre gondolunk így a 8-as szám kapcsán. Mind a kettő azt mondja, hogy megérdemled a munkád gyümölcsének az élvezetét, ezért kérlek, légy őszinte, és ne akarjál megfelelni olyan dogmáknak, olyan hitrendszernek, ami már nem állja meg a helyét a mai szituációdban, a mai helyzetedben. Úgyhogy következő 2 napban az a tanács, hogy erre lehetne fókuszálnotok, hogy meglátni, hogy mi az, amivel gátoljátok saját magatokat, mi az, amivel hátráltatjátok, és arra igazából jó ránézni, hogy tényleg mások hátráltatnak, mert ugye ilyenkor nagyon gyakran az van, hogy másokra hárítunk, de ha ezt érzed, akkor tényleg a mások hátráltatnak engemet, és nem én magamban van az a gát, ami megakadályoz abban, hogy én most valóban megéljem a sikert, az örömöt, mindent. Úgyhogy ezek a lapok jöttek a következő 48 órára. Köszönöm, ha itt voltál és megnézted, köszönöm, ha megírod, hogy ez téged hogyan érintett, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!